40. perc. Kaduri, és vezet az Empoli! Itt a meglepetés. A Kaduri beadása egy védővel a nyakán, nagy erővel be a felső sarokba. Zapata volt az, aki gyakorlatilag még lerántani sem tudta a grúz csatárt. Vezet az Empoli. Maccarone, Thiam helyzetben, és Thiam bevágja! És érvényes a gól. Hiába mutogat Paletta, nem volt tesz. 2-0 az Empolinak. Óriási dráma. Kihagyja a büntetőt a Milán 0-1-nél, és büntet az Empoli. Ez pedig Mehmet Thiam első gólja az Empoliban. A bajnokságban. Itt nem lesz. Hát, jó lett volna megállítsam. Lapadula megint előző, Zine! Jól tette, hogy ellépte bizony. Ezen a mérkőzésen is betalál az Empoli ellen. Lapadula valahogy beszúralt a jobb rúgójézet, de nem került előtte. Lapadula nem volt teljesen valóban. Ez is egy jó ítélet. Először Bárna mellett viszi el, és utána